Történetünk előző fejezete a Krisztus előtti 3. évezred hajnalán ért véget. A Baden kultúra kisebb-nagyobb falvakon és tanyákon élő marhapásztorkodással foglalkozó közösségeinek egységes kultúrája ekkoriban kezdett felbomlani. Ennek egyik oka a balkáni és a sztyeppei kapcsolatok felerősödése lehetett. A Fekete-tenger északi vidékéről, talán valamilyen környezeti változások hatására kivándorlási hullámok indultak, többek közt a Tisza vidékére, ahol így elterjedt a gödörsíros kurgánok, vagyis sírhalmok építése, az indoeurópai nyelvek, valamint olyan mesteri kidolgozású résztárgyak, melyeket a magasabb rangú helyiek is megirigyeltek. Mivel ezek a bevándorló jamnaja közösségek elvegyültek a helyi népek közt, így a fémműveseik tudása is ment a közösbe, ami egy új típusú fémművességet honosított meg a Dráva mentén és az Alpok keleti részén. A helyi szakemberek leutánozták a keleti fémtárgyakat, méghozzá olyan réznyersanyagokból, melyek más fémekkel, például arzénnel vagy antimonnal voltak szennyezve. A sztyeppei mesterek felhívták rá a figyelmet, hogy a fémek keverésével, vagyis ötvözésével szebb és erősebb tárgyakat lehet létrehozni, méghozzá alacsonyabb hőfok mellett. Viszont mivel az itteni arzénes rézércek minősége elég gyenge volt, így a végtermék pont hogy rosszabb lett, és sajnos elég mérgező is, így ha lehetett, a tiszta réz mellett maradtak. De ha már az ötvözés szóba került, ezt a trükköt nem itt, de még csak nem is a sztyeppén fedezték fel. A jamnai közösségek ugyanis a Mexika-Kaukázusban virágzó Majkop kultúra fémművességét utánozták, némileg saját képükre szabva, míg az ottani mesterekre a hegység déli oldalának kultúrái tettek mély benyomást. Ott fedezték fel például azt is, hogy az óntartalmú rézérzből prémium minőségű tárgyak készíthetők. S bár a réz és ón 90-10%-os ötvözete, vagyis a bronz még jó pár évszázadig nem terjedt el szélesebb körben, de minőségével és ritkaságából fakadó értékével így is úgy felforgatta a korabeli világot, hogy a következő több mint 2000 évet felölelő időszakot nagyon frappánsan bronzkornak nevezzük. Az ón-bronz értéke az arannyal vetekedett, és iszonyú népszerű lett a közeli Mezopotámiában, ahol a közelmúltban megszülettek a világtörténelem első írásbeliséggel rendelkező városállamai. Sumer a korabeli világ legösszetettebb társadalmainak adott otthont, több ezer fős városait bonyolult öntözőrendszerekkel támogatott mezőgazdaság látta el élelemmel, a nyersanyagokat pedig messzire nyúló kereskedelmi kapcsolatokkal szerezték be. A városi együttélés szabályait és a közös munkát megszervezni képes, ezáltal magasabb rangúvá váló társadalmi réteg irányította a gazdasági életet, ellenőrizte és megadóztatta a kereskedelmet és a helyi termelést. A felhalmozott vagyont az elit látványos építkezésekre, díszes ruhákra, ékszerekre, fegyveres kíséretekre és ünnepségekre, valamint lakomákra költötte. Ezzel pedig a hatalmát és gazdagságát fejezte ki a köznép és az idegenek felé. Ezeknek az idegeneknek egy része azonban kereskedelmi partner volt, például Kis-Ázsia hegyvidékeinek törzsfőnökei, akiktől érceket szereztek, akár gyönyörű készfémtárgyakért cserébe. Az itteni előkelők megirigyelték és utánozni kezdték a sumer városok fémművességét, sőt az ottani vezetők hatalomgyakorlási formáit, öltözködési stílusát és a városok építészetét is, persze a helyi viszonyokhoz és saját ízlésükhöz igazítva. Ez az úgynevezett bronzkori csomag az egymással kapcsolatba lépő közösségek közt villámgyorsan terjedt, és a Krisztus előtti 4. évezred végére vevőkre talált már az Égei-tenger környékén is. Az Égeikumban megszaporodó városok, kereskedelmi központok, fellegvárak és gazdag társadalmi rétegek a Balkán-félsziget társadalmaira is nagy hatással voltak. A Kárpát-medence déli peremét pedig egyszerre érte el Krisztus előtt 2800 környékén a déli, égei, anatóliai befolyás és a keleti, kaukázusi, sztyeppei hatás. A Dráva száva közén élő közösségek pedig egy új, sajátos kultúrát hoztak létre. Ezt a régészek egy különleges kelet-horvátországi lelőhelyről, Vucedolról nevezték el, ahol már látványos nyomokat hagyott egy korábbiaktól eltérő társadalmi berendezkedés. A folyóparti magaslatokon nagy, több részből álló falvak alakultak ki,
melyek központjában egy sáncokkal és árkokkal megerősített fellegvár állt, belül több helyiségből és oszlopos előcsarnokból álló épülettel. Ez a település központja és talán a törzsfő lakhelye lehetett, ami a hatalmat is szimbolizálta a falu többi része felé magasodó csarnokkal. Egyébként ez a többi rész sem volt éppen kicsi, lakóházak, raktárak, műhelyek és más épületek sora állt szabályos rendben, amit szintén védművekkel öveztek. Ekköré gyakran egy harmadik körgyűrű, tárológödrök, karámok és kistanyák laza sora épült. A fémművesség már-már ipari szinteken folyt, kohókban, fújtatók segítségével. A sztyeppei kultúrákra jellemző fémtárgyakat tiszta rézből vagy arzénbronzból készítették, két részből összerakható öntőformákkal. A sok fegyver valószínűleg a vezetők testőrségének megjelenését jelzi, összhangban a sztyeppei népek harcias kultúrájával és a bronzkori csomag terjedésével. A gyorsan kimerülő helyi ércek miatt a vezetők egyre távolabb kutattak részforrások után, a vucsedoli kultúra pedig az Adriától egészen a Kárpátokig terjedt el. A fémművesek mellett a fazekasok is kiváló, gazdag formavilágú árukat gyártottak, bemélyített, mészporral kitöltött geometrikus díszítésekkel, amik közül a legérdekesebbek az úgynevezett belső díszes tálakra kerültek. Ezeket a tálakat valószínűleg a sztyeppéről örökölték, de nem étkezésre használták, hiszen a díszítés igen hamar tönkre menne, hanem talán bizonyos rituálék alkalmával. Néprajzi párhuzamok alapján elképzelhető, hogy az emberek felhevített kendermagokat szórtak a tálba, majd a füstöt belélegezve közösen bódultak egyet, talán így próbálva megkommunikálni a szellemvilággal. Hogy ez sikerült-e, azt sajnos nem tudjuk, de más edények falán is feltűnik egy különös, visszatérő szimbólumrendszer, amit a kutatók egy része naptárként vagy más csillagászati megfigyelésként értelmez. Mások szerint, ha volt is jelentése, azt nem tudjuk megfejteni, de a tudomány korlátaiba kevésbé kapaszkodók még hieroglif írásjeleket is látnak bennük. A vucsedoli kerámia és fémművesség széles körben elterjedt. A Dél-Dunántúlon a magterületre jellemző komplex, műhelyekkel kiegészített erődfalvak is kialakultak, de elterjedtek a földbe ásott fémkincsek is. Ezeket a jellegzetes tártípusokból, egyébként főleg baltákból álló, jól elrejtett kincseket sokan áldozati felajánlásként értelmezik, amivel a közösségek vezetői biztosították hatalmukat az adott vidék felett és a természet fölötti világban is. Krisztus előtt 2600 környékére új kultúrák alakultak ki a Kárpát-medencében. A Dél-Dunántúlon az erudított magaslati telepek közt kisebb falvak sűrű hálózata, földművelő és állattenyésztő gazdaságok húzódtak, jelen volt a vucsedoli fémművesség és kézművesipar, de megjelent néhány új edénytípus is, ezeket a jelenségeket pedig együttesen Somogyvár-Vinkovci kultúraként határozták meg. A Kis- és Nagyalföldön azonban a késő részkorból örökölt pásztorkodó állattartás volt jellemző, kis, elszórt falvakkal. A Tisza vidékén ekkoriban felhagytak a korábban évszázadokig használt kurgánsírok építésével, melyekbe egyébként feltehetően a helyi közösségek távoli ismerettségekkel bíró vezetőit temették. A Kisalföldön viszont pont ekkoriban kezdenek sírhalmokat építeni, a keletiekhez hasonló gazdag sírmellékletekkel. Ilyen került elő például Gönyűnél, ahol az elhunyt korabronzkorra jellemző aranyhajkarikákat viselt. A fémművesség gyakorlatilag a vucsedoli mintákat követte, és nagyrészt a fazekasság is, de a Dunántúlhoz hasonlóan itt is megjelent néhány új helyi edény és díszítés típus. Ez az ország nagy részét lefedő régészeti kultúra a dallamos Makó-Koszihi Csakar nevet viseli. A nyírségben egy kicsit önállóbb kultúra jelent meg, sok rokonvonással az északi zsinegdíszesek és az erdélyi bányavidékek felé, de elég sok jamnaja hagyományt is megőrzött. A Balkán és a keleti sztyepe felé 1000 szállal kötődő, aránylag egységes hagyományok közé most kivételesen nyugat felől egy új íz is vegyült, Krisztus előtt 2500 környékén. A Duna mentén megjelentek az úgynevezett harangedényesek közösségei, és főleg a mai Budapest környékén telepedtek le. Falvaikban csónak alakú hosszú házakat építettek, de elvegyültek a már itt élő népekkel. Na de a sírjaikbe tett tárgymellékletek már kilógtak a helyi hagyományok közül. A holtakat csontvázas rítus szerint helyezték a sírba, azaz nem égették el őket mágián, ami egyébként terjedőben volt ekkoriban, melléjük pedig jellegzetes díszítésű, bizonyos szögből nézve harangformájú edények teljes készletét tették, bennük valamilyen alkoholos itallal.
Emellett réz- és kőfegyverek, íjászattal kapcsolatos védőfelszerelések, amulettek és ékszerek alkották az úgynevezett harangedényes csomagot. Ez a csomag Európa nagy részén felbukkant az évezred közepén, de érdekes módon nem egy összefüggő területen, hanem kis csomópontokban, így máig kérdéses, hogy kik is voltak ezek az emberek. Az első harangedényes temetkezések évszázadokkal korábban a Tezsú folyó torkolatánál jelentek meg, ahol a helyiek már fejlett rézművességet folytattak. Valószínűleg érszeket keresve kereskedelmi útvonalakat alakítottak ki az Atlanti-óceán és a folyók mentén, ahol a nyersanyagok és tárgyak mellett bizonyos szokások is gazdát cseréltek. A fontosabb kikötő és átkelő helyek vidékén a helyiek átvették a harangedényes hagyományt, és rövidesen egész Nyugat-Európában elterjedt egy közös szokásrendszer és temetkezési tárgykészlet. A Rajna vidékén mindez egy másik nagy tradícióval, az észak-kelet-európai zsinegdíszes kerámia kultúrájával találkozott. Az itt élő, már indo-európai nyelveket beszélő lótenyésztő népek közt villámgyorsan terjedt a harangedényes csomag, teljes népvándorlási hullámokkal együtt. Az évezred derekára az egész behálóztak Közép-Európát, legkeletibb állomása pedig a Csepel-sziget lett. A kora bronzkorban hazánk a kultúrák útkereszteződésévé vált, ahol nem csak tárgyak, de az őket szállító emberek is találkoztak, beszélgettek, ötleteket és tudást cseréltek, például új gazdálkodási módszereket, új terményeket, állatokat és találmányokat. Ennek az agrár brainstormingnak köszönhetően pedig elterjedt az ökörhúzta eke használata, új szerszámok, már fémből is, illetve a lótartás, bár ekkoriban még inkább a tulajdonos státusz szimbóluma volt, az Alföld pedig ismét a földművelés központja lett. A déli kapcsolatok hatására egy olyan szokásrendszer és társadalmi berendezkedés jött létre ekkoriban, ami több mint 2000 évvel korábban egyszer már eltűnt erről a vidékről. A Krisztus előtti 25. században ugyanis néhány nagyobb tunamenti falu központját a lakóik rejtélyes okból időről időre felgyújtották, majd a romokat elegyengedték, és az épületeket újjáépítették. Az idő múlásával ezek a rétegek egymásra halmozódtak, amiből mesterséges dombok, arab szóval tellek jöttek létre. Ismerős ez a sztori, nem? A neolitikum végén ilyen lakódombok már tiszteletüket tették a Tisza vidékén, ahonnan ugyan a rézkori változások miatt eltűntek, de máshol fennmaradtak, és ahogy javultak a körülmények, visszatértek ide is. A bronzkori települések szerkezete sok rokonságot mutat a somogyvári erődfalvakéval. A központi lakódombon csak körülbelül 5-10 épület állt egymás mellett, de szabályos rendben. Ezek a házak olyan komfortosak voltak, hogy egészen az iparosodás koráig alig különböztek a jövő parasztházaitól. Több helyiség, kemencével, tűzhelyekkel, bútorokkal és színesre festett vályogfalakkal, mindez ajtók, ablakok és kívül még kerámia díszítő panelek mellett. A telt gyakran sáncfalakkal, árkokkal vették körbe, amit egy úgynevezett alsó település övezett, lakóházakkal, raktárakkal, tárológödrökkel és műhelyekkel. Gyakran ez is el volt látva védművekkel, amit még egy laza külső telep is körbevett karámokkal és gazdasági épületekkel. A falu határán túl termőföldek, legelők és a temetők terültek el, melyekbe a közösség belső viszonyait tükrözve csoportokba rendezték el a sírokat. Ekkor vált divattá a hamvasztás rítusa. Az elhunyt testét mágián elégették, majd az elszenesedett csontokat erre tervezett edényekbe, úgynevezett urnákba helyezve tették a sírba, vagy csak elszórták a sírgödörben és körberakták a sír mellékletekkel. Az úgynevezett csontvázas rítus is jelen volt még, de nehéz eldönteni, hogy mi alapján választották egyik vagy másik szertartást. Ránézésre ugyanis sem az elhunyt neme, sem az életkora, se a társadalmi helyzete nem számított, de a sírmellékletek alapján valószínűsíthető, hogy a hamvasztottak háttere gazdagabb volt. És ha már szóba kerültek a társadalmi viszonyok, mivel a sírmellékletek száma és értéke is elég eltérő az egyes sírok között, sőt, néhány kimondottan gazdag, fémtárgyakkal, fegyverekkel, ékszerekkel teli nyughely is előkerült, így esélyes, hogy a tel feletti hatalom egy szűk csoport kezében összpontosult. A tel pedig a síkvidékből kiemelkedve az uralkodó réteg hatalmának jelképe is lett, szimbolizálva a törvényes rend átöröklődését múlt és jelen között. Pár generáció alatt tényleg tucatja nőtt ki a földből a Dunánál, amit a Tiszavidék, majd a Maros, a Körösök, a Berettyó és az Agyva vidéke követett. Ennek a többé-kevésbé egységes telkultúrának,
a makói, somogyvári hagyományok adták az alapjait, de a balkáni és a harangedényes kapcsolatok is hatottak rá, új szokásokat és kerámia stílusokat hozva létre. Ezek idővel helyi variációkra bomlottak fel, például a nagyrévi, a hatvani vagy a marosi kultúrákra. Ugyanekkor a domborzati viszonyait tekintve némileg izgalmasabb Dunántúl telmentes maradt, sőt az erődített falvak is elnéptelenedtek. Krisztus előtt 2200 környékén Közép-Európa felől új, leginkább állattartással foglalkozó közösségek vándoroltak be ide, akik meghonosítottak egy művészi igényű edénydíszítési technikát is. Egy pálcára zsineget tekertek, majd ezzel a tekerccsel egyedi díszítő motívumokat mélyítettek az edények falába, égetés után pedig kagylók és csigák házából összezúzott mészporral töltötték ki. Ez volt az úgynevezett kisapostak kultúra. Főleg kisebb falvakban és tanyákon zajlott az élet, csak néhány nagyobb, körárokkal megerősített település ismert a Kis-Balaton vidékén. A legtöbb helyen még csontvázas temetési rítust végeztek, de idővel egyre gyakoribb lett a hamvasztás. Az alföldiekhez hasonlóan rétegzett, hierarchikus társadalmak alakultak ki, erre egy Balaton-Akali mellett előkerült gazdag, fegyveres mellékletekkel eltemetett férfi sírja is utal, máshonnan is előkerülő gazdag temetkezések mellett.